Oké. Akkor folytassuk a mai nap programját. A következő blogban az egyik legfontosabb segédeszközről lesz szó, az internetnek a használatáról. Ugye mindenki tudja már, hogy áprilisban lesz egy egésznapos online marketing szeminárium, online üzletépítési szeminárium, ahol nagyon részletesen fogok majd beszélni a különböző eszközök használatáról, online eszközök használatáról, illetve az online üzletépítésről. Most itt a startképzés keretei között két blogban lesz ez feldolgozva. Az egyik ugye az internetnek a bemutatása, a másik pedig a online üzletépítésnek úgymond a mesterfogásai. Nagyon röviden az internetről, hogy hogyan is kell használni és mire kell használni, most speciális módon itt internet nélkül lesz bemutatva, az miatt, hogy ne az vonja el a figyelmeteket. Tehát az előbb is ugye beszéltünk az eszköz használatról, most elkezdenék itt nektek internetes oldalakat mutogatni, akkor esetleg elveszne a lényeg, amiről szeretnék beszélni. Tehát hogyan is, mire használd az internetet? Az első és nagyon fontos dolog, hogy becsatlakoztál az üzletbe, nyilvánvalóan nem úgy teltek eddig a napjait, hogy minden nap használtad az internetet. Erre úgy a legjobb rászoktatni magadat, hogyha beállított kezdőlapként az internetet, illetve hogyha véletlenül olyan szituációba kerülsz, hogy találkozol valamelyik alsó vonaladdal, és szintén az ő számítógép előtt dolgoztok, akkor ezt tedd meg helyette, hogyha esetleg ő ezt nem tette volna eddig még meg. Ez azért fontos, hogy beleépüljön úgymond a mindennapodba, hiszen ebből az üzletből szeretnél pénzt keresni, akkor itt vannak számodra a legfontosabb információk. Tehát ez legyen egy alap dolog, ugye? Ahhoz, hogy éljünk, ugye étkeznünk kell például, ahhoz, hogy építsük az üzletet, jól tudjuk építeni az üzletet, használnunk kell az internetet. Tehát ez egy nagyon-nagyon fontos dolog, hogyha eddig még nem az internet a kezdőlapod, akkor ezt állítsd át. El kell, hogy mondjam nektek, hogy a sikeres DXN-es üzletépítőknek mindegyiknek az internet a kezdőlapja. Sőt, külön a címsáv alá ugye ott van a könyvjelzősáv is, és teli van egyedi internetes linkekkel, hogy ne kelljen még az interneten belül neki külön linkelni. Ezt majd meg fogom mutatni az üzletépítő szemináriumon, illetve a szponzorodnak kérheted a segítségét addig is. Ugye, mire kell használnod az internet? Az egyik dolog, amit meg kell szoknod és rá kell szoktatnod a munkatársaidat, hogy az újdonságokkal kezdje. Tehát ez egy olyan újság, hogy nem a Indexet olvassuk, hanem a DXN internetben az újdonságokat először, utána majd jöhet az Index. Nagyon fontos, hogy mindig addig visszaolvas, amíg ugye legutóbb ugye jártál az internetbe, tehát hogyha 3 nappal ezelőtt volt, akkor 3 nappal visszamenőleg olvasd a híreket, és ez azért nagyon lényeges, hogy megszokják ezt a munkatársaid, mert nincs információvesztés. Tehát nem az volt, hogy én hallottam valahol, és akkor majd elmondom neked, és nyilvánvalóan én már másképp mondom el neked, hanem az internetben mindig az információ egyértelműen ott van pontosan is, és ha lehet naponta többször is néz be az internetbe, hamarosan el fog majd készülni neki a mobiltelefonra optimalizált változata is, és akkor azon keresztül is tudod nézni. Tehát az újdonságokkal kezd, hogy mik a hírek, mik az információk, ott mindig ott vannak a lényeges információk, és nagyon fontos, hogy ne csak el is olvasd, hanem meglásd mögötte az információ tartalmat. Tehát, hogyha azt látod, hogy például Pécsen van egy nyilvános bemutató, akkor ennek nem az információ tartalma, hogy Pécsen van egy nyilvános bemutató, nem az, hogyha neked van pécsi munkatársa, vagy a pécsi jelölted, akkor ugye el tudod oda küldeni. A következő dolog, ugye, amire használni tudod az intranetet, nagyon fontos, ugye az oktatási része. Tehát ugye ez a startképzésnek az előző verzió is, ugye ott volt online startképzés, bárki becsatlakozik az üzletembe, az első lépés az, hogy végezze el az online startképzést. Nem kell megvárni, amíg a következő ilyen startképzés lesz, és tegye fel a kérdéseit. Tehát én mindenkinek ezt szoktam mondani. Abból, hogy milyen minőségű és mennyiségű kérdése van az illetőnek, abból már nekem az alapból egy visszajelzés arra, hogy ő mennyire komolyan gondolja ezt az üzletet. És ez számodra is. Valaki megnézte és nincs kérdése, akkor az nem biztos, hogy annyira jó jel. Ez nem azt jelenti, hogy nem nézte meg, csak akkor nem biztos, hogy az úgy teljesen rendben van. Ezen kívül a magabiztosságodat, a határozottságodat tudod azzal növelni, hogy rengeteg nagyon hasznos oktatási anyag van fönt. Tehát, hogyha téged a termékoldal érdekel, akkor ott van fönn ugye Jane-nek, az elnök úrnak, dr. Ratmannak a prezentációja is, ami nagyon hasznos, és ugye egyre több prezentáció kerül föl, ugye aki beszél idegen nyelvet, még több prezentációhoz hozzá tud férni angol nyelven.
ugyanúgy más jellegű üzletépítőknek is más jellegű előadásai megtalálhatók az internetben. Tehát az oktatásblokk az egyre szélesebb, egyre bővebb, hogyha te egy nagy üzletet szeretnél, és még úgy érzed, hogy nem tudsz mindent, akkor igenis erre szállj energiát. A oktatási anyagoknak a nagy része letölthető az internetből, tehát bármikor kényelmesen tudod ugye megnézni, akár ráteszed pendrive-ra, tudod a tévéden nézni, bármilyen más formátumban. Letölthető a nagy része MP3 formátumban, tehát szépen tudod hallgatni az autódba, rá tudod tenni a telefonodra, tehát azok a munkatársak lettek sikeresek, akik az oktatási részét használták. Nagyon lényeges, ugye ne felejtsd el, amit az elején mondtam, a leglényegesebb, hogy érezd jól magad az üzletbe, tehát hogyha nem érdekel az orvosi rész, akkor nem azon múlik a sikered. De olyan nincs, hogy semmi nem érdekel, és úgy leszek sikeres. Tehát ugye ez nem működik, jó? Tehát az oktatási doboz is használd. Én például arra használom ezeket a dolgokat, hogyha valaki tőlem kérdez például a ganodermával kapcsolatban, akkor tudom neki ajánlani, hogy hallgassa meg dr. Hartmannnak a prezentációját, nagyon hasznos. És sokkal hitelesebben tud róla beszélni, mint én magam. Jó? Tehát fontos, hogy nem csak az a lényeg, hogy az oktatási doboz használd, mint információ, hanem tudd is azt, hogy mi van ott. Tudd ajánlani a munkatársadnak, aki valamilyen speciális kérdést tesz föl. A következő dolog, én fontossági sorrendben írtam ezt föl. Tehát nem véletlen, hogy ebbe a sorrendbe haladok, tehát újdonságok, oktatások, a következő a letöltések menüpont. Nem számoltam, de szerintem több száz órányi hanganyag van ott most már, ami rendelkezésre áll, illetve nem csak oktatási anyagok vannak, hanem különböző egyéb online segédanyagok is megtalálhatók, mindenféle árjegyzék, mindenféle brossúra letölthető online formában. Tehát ha nem töltöttél el ott még hosszabb időt ebben a menüpontban, akkor javaslom, hogy ezt tedd meg. Nézd át, lehet, hogy egy ilyen aranybányára fogsz bukkanni, mert nagyon értékes dolgokat találsz ott, és ugye minden díjmentesen. Jó, tehát javaslom azt, hogy egyik feladatként írd föl, hogy ezt a letöltések menüpontot nézd át. Aztán a következő menüpont, ami mindig ugye azt mondom, hogy a legfontosabb, a leglényegesebb, de ez a leglényegesebb, ez a kapcsolati lapok. Ugye jó néhány üzletkötővel, értékesítővel dolgoztam együtt, mielőtt MLM-mel kezdtem foglalkozni, és nagyon egy érdekes dolgot figyeltem meg, hogy a nagyon sikeres értékesítők, akiknek ugye a zsigereikben van az értékesítés, azoknak mindig az adminisztráció volt a leggyengébb pontjuk. És te lehetsz ilyen nagyon lelkes, nagyon jó eladó, nagyon jó attitűdű valaki, de én is azt látom, hogy nagyon sok üzletépítőnek az adminisztráció a gyengéje. És próbáltunk valami nagyon egyszerű dolgot létrehozni, semmi bonyolultság nincs benne, ami működik. És én azt gondolom, hogy annál nagyobb üzleted van, minél több ember van most itt a teremben a startképzésen, de annál eredményesebb üzleted van, minél több üzlettársad használja a kapcsolati lapokat. Ugyanis a legnagyobb hiba, amit elkövettek ebben az üzletben, az az, hogy megszólítotok valakit, és talán ezt nem követitek nyomon. Ugye főleg akkor, hogyha nagyon sok embert szólítotok meg, ugye minden nap csináljátok, és utána kaptatok egy nemet, akkor jó, ennyi. Vagy adtatok valakinek egy doboz kávét, eladtatok valakinek egy doboz kávét, és hát ez úgyse lesz jó ember, nem el is felejtettétek, mert azóta már jött egy lelkesebb. Tehát nagyon fontos az utókövetés. Hiszen ha már egyszer kifejtettél valaki irányába egy energiát, egy munkát, egy tevékenységet, akkor ne dobd ki azt. Kapcsolati lapok nagyon egyszerűen működik, internet nélkül is mindenki el tudja képzelni. Ugye meg tudsz nyitni tulajdonképpen egy új jegyzettömböt, és oda bármit beírhatsz, van neki egy címe, és van neki egy leírása, ezt nem látja rajtad kívül senki, tehát bármit be tudsz oda írni, nem fogalmazást kell megfogalmazni. Tehát történt egy kapcsolatfelvétel, és ezt rögzíted. Ezért nem határoztunk meg neki formát, hogy minél egyszerűbb legyen. Beírod az illetőnek a nevét, becenevét, amiről eszedbe jut, az legyen a címe, és utána pedig bármi információt leírsz, ugye, ami fontos ezzel kapcsolatban. De ami a leglényegesebb, mert ezt megtenni, ennek nincs értelme, tehát hogy valaki csak ugye készít egy ilyen kapcsolati lapok bejegyzést, annak van értelme és annak van lényege, hogy minden kapcsolati bejegyzéshez tudsz kérni egy automata emlékeztetőt. Tehát az a lényege, hogy ezt is szokd meg a használatánál, amint fölvittem a kapcsolati lapot,
hozzá azonnal rendelk egy automata értesítőt. Tehát ma valakit megszólítottam el ezzel az üzlettel, ebben maradtunk, és nem azt várom meg, hogy majd magától történni fog valami, hanem azonnal kérek egy visszajelzést a rendszertől, hogy ezen a napon engem értesítsen. Ugye beállítod a napot, beállítod a szöveget, és a rendszer azzal a szöveggel téged fog értesíteni. Nem kell odafigyelned rá. Ugye nagyon fontos, a kapcsolati lapokat nem tudod elveszíteni. Sajnos ugye a telefon, számítógépet el lehet veszíteni, történhet bármilyen naplóval is. Kapcsolati lapok megvanad. Bárhonnan be tudsz jelentkezni. Ugye az intranetbe, és azonnal ott van a teljes adatbázis, és ott tudsz benne keresni is. Tehát nagyon fontos, hogy használd, és mindenre használd. Tehát akkora üzleted van, akkora leendő üzleted van, ahány kapcsolati lapod van. Jó? Tehát ez nagyon lényeges. És ugye úgy működik a kapcsolati lap, hogy valakiről nyitottál egyszer egy kapcsolati lapot, könnyebb elképzelni, hogy azt mondom, hogy nyitottál valakire egy aktát, akkor ugye utána azt az aktát bővítheted. Tehát amikor megvolt a második tárgyalás, akkor a második megbeszélést is föl tudod oda vinni, és hozzáfűzöd ahhoz a kapcsolati laphoz, de amikor fölvitted, akkor újra kérsz hozzá egy emlékeztetőt. Nagyon fontos, elfelejtettem az elején mondani az internettel kapcsolatban, hogy nem kell hozzá számítógépes tudás, tehát nem tudod elrontani. Próbáld ki, használd ki. Tehát, hogyha valakinek most azzal van gondja, hogy hát jó, de hát még nem vettem föl senkivel a kapcsolatot, akkor ugyan egy teszt kapcsolati lapot azonnal ugye el tud készíteni, és ki tudja próbálni, hogy ez hogy működik. Nem csak az új ügyfeleket kell fölvenni kapcsolati lapokra, hanem lehet, hogy olyan helyzetbe kerülsz, hogy valaki egyrészt már van egy munkatársad, másrészt valaki már az első megbeszélésen ugye munkatársá válik, csatlakozik a rendszerhez, akkor ezzel a folyamat nem állt meg, hanem a folyamat elkezdődött vagy folytatódott. Tehát nekem minden vezetőmről, minden üzletépítőmről, akivel én tartom a kapcsolatot, van kapcsolati lapom. És ugye amikor konzultálunk, akkor fölírom azt, hogy mi történt a konzultáció során, mert nem fogok rá emlékezni. Nem terhelem ezzel az agyamat, hogy ilyen dolgokra emlékezzek, hanem majd a kapcsolati lap az emlékeztetni fog arra, hogyha valami teendőm van azzal a konzultációval kapcsolatban. És nagyon fontos, hogy ha konzultálok egy kollégával, akkor meg tudom nézni visszamenőleg, hogy mi történt az elmúlt 3 évben, mi történt az elmúlt 4 évben. Ugye? Egyeztetek a Józsival, konzultálok, akkor tudom, hogy 3 évvel ezelőtt mik voltak a céljai, vagy mi volt az igénye, miről beszélgettünk. Tehát folyamatosan végig tudom követni azt, hogy mi történt. Tehát ez nagyon lényeges, bármikor be tudok kérni ugye egy automata emlékeztetőt. Tehát ezt használjátok. Szerintem az internetnek ez az egyik leghasznosabb szolgáltatása, hogy a legfontosabb az biztos. Tehát a te üzleted szempontjából a legfontosabb az biztos, hogy ez a szolgáltatás. És azért is nagyon lényeges még, hogy bármikor konzultálok valakivel, mielőtt konzultálni, 2 dolgot nézek meg. Megnézem a statisztikáit, ugye a munkatársak menüpontban minden statisztika egyértelműen látszik, és megnézem a kapcsolati lapot. És rögtön föl vagyok készülve, van egy komplett képem, hogy az illetővel mi történt, mire kell odafigyelnem. És nyilvánvaló, hogyha valakivel konzultálok, és azt mondja, hogy figyelj, most ezek a céljaim, ezeket fogom megvalósítani az elkövetkező 1 hónapban, akkor le tudom csekkolni. Amikor 1 hónap múlva konzultálok vele, vagy a következő alkalommal. Jó, tehát nem tudom eléggé kihangsúlyozni, hogy ez egy nagyon kulcs pontja az üzletünknek, hogy a kapcsolati lapokat használ. Természetesen elfogadom, hogyha neked van ennél jobb rendszered, vagy hasznosabb rendszered, akkor használd. Az a lényeg, hogy használj valamit. A következő nagyon lényeges menüpont, ez a videóüzenet küldése menüpont. Ugye sajnos többször elmondtuk már, hogy a világ afelé megy, hogy az emberek információigénye az felgyorsult, egyre kevesebbet olvasunk, viszont ilyen kis rövid videóüzeneteket, azokat nagyon szívesen kísérünk figyelemmel, és ugye ez nálunk is egy cél, hogy minél több videóüzenetet, minél több kész videó álljon rendelkezésre. Most már azért elég szép ez a repertoár, ugye van 3 nagyon komoly céges filmünk, azt gondolom, van egy 30 másodperces bevezető videónk, illetve most elkészült ugye a helyes üzleti döntés című videó, ami azt hiszem most már 9 nyelven érhető el, tehát folyamatosan dolgoznak a kollégák, a külföldi üzletépítők és a fordítókon, és ez a projekt ez folytatódik, ami nagyon hamarosan el fog készülni, az egy marketing terv bemutató, tehát magát a bónusz rendszerét, a bónusz kifizetési rendszerét mutatja be a
a DXN-nek nagyon látványos elemekkel, és a termékekről is lesz majd így egyenként, illetve nagyon sok ötlet van, tehát ez egy folyamatos projekt lesz. Abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy először mindig magyarul készül el, és csak utána majd a többi nyelven. Tehát a videóüzenet küldésével kapcsolatban ugye azért lényeges, hogy ezt a rendszert használd, mert utókövethető. Tehát ugye úgy néz ki, elküldöd valakinek a videóüzenetet, és a rendszer visszajelez, hogy az illető hányszor nézte meg azt a videót, és mikor nézte meg utoljára. Tehát van egy visszajelzésed. Nem kell most arra várni, hogy mikor tudsz kiküldeni valakinek videóüzenetet. Ha még nem küldtél videóüzenetet, a mai startképzés után mindenképpen javaslom, hogy magadnak küldj mindenképpen egy videóüzenetet, láss, hogy működik. Jó? Tehát ez egy nagyon hasznos dolog. Én hogy használom? Hogyha valakivel találkozok, akkor mindenképpen a találkozó után egy ilyen 30 másodpercest, ha megmutattam neki személyesen, ha nem, ezt mindenképpen küldök neki. Mert egy visszajelzés, hogy megnézte. Az is egy visszajelzés, hogy hányszor nézte meg. Azt kell, hogy mondjam, hogy tapasztalat azt mutatja, hogy valaki egyszer megnézte, azzal ne foglalkozz. Tehát az létező e-mail cím. De az a jó visszajelzés, hogyha valaki legalább kétszer-háromszor megnézte, mert akkor érdekli. Főleg ugye a 30 másodpercesen az elég gyors, tehát mindenképpen meg kell nézni néhányszor szerintem. Most, hogyha az illető megnézte, akkor az egy remek lehetőség arra, hogy egy kapcsolatfelvételt kezdeményez nála, és megkérdez, hogy mi a véleménye róla. Ugye akkor arról már tudtok beszélgetni. És tudsz neki küldeni egy teljes prezentációt, egy 30 perces prezentációt, ahol ugye egy komplett információ mennyiséget kap, úgymond az üzletről. Jó, tehát mindenképpen bárkivel tárgyalok, küldök neki egy videóüzenetet. Most, amit javaslok, és a visszajelzések alapján abszolút mértékben működik, egy nagyon egyszerű kapcsolatfelvételi forma, bárkivel találkozol, kérd el az e-mail címét, hogy szeretnél neki küldeni egy videót, mert kíváncsi vagy a véleményére. Ennyi bőven elegendő, ez ennyi szöveg, sem emelem, sem kávé. Elkéred és elküldöd neki a helyes üzleti döntés videót. És megnézed, hogy megnézte legalább kétszer. És utána fölhívod, ha gyorsabb vagy, mint ő, mert azért lehet, hogy ő fölhív gyorsabban, hogy érdekli. Tehát fölhívod, hogy mi a véleménye. És utána tudsz neki küldeni ugyanúgy, vagy ezután egy 30 másodperces, vagy tudsz neki küldeni egy komplett prezentációt. Ami például én még használok, és működik, a 3 videóból a 2-es, ami a Ganodermáról szól. Az a Ganoderma és a kávé összessége. Tehát nyilvánvalóan a cég bemutató videót nem küldöm el senkinek se elsőre, mert semmit nem mond neki az, hogy DXN. Jó? Nem fogom elküldeni az üzletet sem, mert nincsenek meg még neki az alapjai. Jó? Tehát ott a 3 videó közül, a 3 nagy céges film közül a 2-essel javaslom, hogy kezdeni. Az a lényeg, hogy küld. Ugye, ez nem kerül pénzbe, nagyon egyszerűen, és nagyon fontos, hogy amikor küldöd a videóüzenetet, akkor ugye azért küldöd el neki, hogy megnézze azt a videót. Tehát a videóüzenethez tartozó e-mailben nem írod rá az üzletnek a lényegét. Tehát ott annyit kell, hogy figyelj, küldöm a videót, ennyi, hogy megnézze a videót. Tehát nem fogok írni neki bármit, ami alapján el tudja dönteni azt, hogy nem érdekli már eleve a videó. Ugye? Jó, tehát nagyon fontos, ott nagyon keveset tudok, az a célja neki, hogy megnézze a videót. Ugye, fogok beszélni majd a következő blogban, hogy hogyan építsük föl magát az e-mailt. Jó, tehát használjuk ezt a funkciót, nagyon lényeges. A következő a weboldal menedzselése. Ugye az intranetből tudod a weboldaladat menedzselni, a weboldaladnak a különböző funkcióit. Ugye valószínűleg mindannyian tudjátok már, hogy a általunk biztosított díjmentes weboldalaknak 3 részét tudod személyre szabni. Ugye az egyik az én történetem, a másik a blog, a harmadik pedig a kapcsolati oldal. Tehát ebbe a 3 dologba tudsz belenyúlni, ugye a többi nem, ezt tudod innen menedzselni. Itt is szintén az a fontos, hogy amikor elkészül ugye a weboldalad, megrendeled és ugye pár percen belül él, akkor annak a weboldalnak még nincsen látogatottsága, tehát nem kell attól félni, hogy valami rosszat csinálsz, bátran ki tudod próbálni, nyugodtan be tudsz írni bármilyen szöveget az én történetbe, nyugodtan tudsz csinálni egy teszt blogbejegyzést, bármikor ki tudod törölni, tudod módosítani. Tehát amit szeretnénk nektek így üzenni, hogy aki úgy érzi, hogy ő nem profi felhasználó, ez a rendszer ez nem profi felhasználóknak készült.
ez üzletépítőknek készült. Tehát nem tudsz rajta semmit elrontani. Jó, és hogyha ilyen megoldhatatlan feladatba ütköztél, akkor kérheted a szponzorodnak a segítségét, illetve ugye kérheted a Infokukac DX-hu-nak a segítségét, ahol van egy ilyen online helpdesk, ahol szintén a kollégák segítenek, hogyha valami olyan technikai problémába ütköztél, amire se te, se a szponzorod nem találjátok a megoldást. Jó, tehát nagyon lényeges, hogyha megrendelted a weboldalat, majd ugye a következő blogban az online üzletépítésnél erről részletesen lesz szó, ha megrendelted a weboldalat, akkor azt végezd el rajta a személyes beállításokat. És ezt az intranetből tudod megtenni, baloldali menüsorban ugye ott van a weboldalad, és ott vannak külön ugye a csomagadatlapon azok a lehetőségek, amin keresztül tudod menedzselni az adott tartalmat. Ugye minden weboldal mögött áll egy teljes hírlevél menedzsment rendszer, és erről a hírlevél menedzsment rendszerről ugye azt kell tudni, hogy mi előre megírtunk egy üzleti és egy termék hírlevelet. Tehát ez minden weboldal mögött rendelkezésre áll, és a te nevedben küldi ki az információkat. Tehát előre meg van írva egy hírlevélrendszer, és hogyha bárki feliratkozik a te hírleveledre, akkor ők automatikusan megkapják ezeket a hírleveleket. Természetesen ezzel nem fontos egyetértened. Tehát nem kell elfogadni, amit mi írtunk, át tudod írni a üzleti hírlevélnek a tartalmát, hogyha te avval nem tudsz azonosulni, a termék hírlevélrendszerbe abba viszont nem tudsz belenyúlni. Tehát ez nyilvánvalóan ez azért van így, hogy valaki csak azért, hogy több terméket adjon el, ne legyen arra lehetősége, hogy esetleg más információkat ad meg a termékekkel kapcsolatban, amik esetleg nem valósak. Tehát ugye erre mi nagyon vigyázzunk, viszont hogyha neked bármilyen javaslatod van, ugye ez egy nyitott rendszer, akkor bátran küld el nekünk, hogy a termék, tehát hogy a hírlevelekkel kapcsolatban mit módosítsunk, mi volna, ami helyes volna, hiszen hogyha te tudod módosítani az üzleti hírleveledet, de az nyilván akkor az csak nálad lesz úgy. Akár ki tudod törölni az egészet. Tehát szabadon tudod ezt intézni. Míg ugye a termék hírlevélnél ott nekünk kell belenyúlnunk, hogyha módosítási javaslatod van. Azt is meg tudod csinálni, hogy csak részben írod át, azt is meg tudod csinálni, hogy teljes mértékben átírod, illetve be tudod azt állítani, hogy milyen sorrend, milyen gyakorisággal menjenek ki ezek a hírlevelek. Meg tudod azt tenni, hogy valaki először termékhírlevelet kapjon, utána üzleti hírlevelet tudjon, tehát szabadon tudod beállítani azt, hogy milyen gyakoriságú legyen. Ezzel kapcsolatban szintén nem tudod elrontani, bemész a hírlevél management menüpontba, és szabadon tudod állgatni ezeket a dolgokat. Bármivel elakadsz, a szponzorod vagy az Infokukac helpdesk, infokukacdx.hu tud segíteni. Nagyon hasznos dolog, hogy nem csak egy üzleti hírlevélrendszer áll rendelkezésedre, hanem áll a rendelkezésedre egy munkatársi hírlevélrendszer is, amikor már, hogyha van egy munkatársi csapatod, akkor meg tudod szólítani őket személyesen, névre szólóan. És ugye mindenki saját magáinak érzi azt a hírleveled. Lehet, hogy most csalódottságot okozok egy-két kollégának, de amikor például én küldtem ugye ezt a hírlevelet, a meghívót erre a rendezvényre, személyes hangvételbe, akkor azt én nem mindenkinek egyenként írtam, hanem ugye ezen a hírlevélrendszeren keresztül, és azáltal, hogy azt a bizonyos kis karaktert, ugye, ami úgy néz ki ott pontosan, hogy százalék, név, százalék, az bárhova te beleilleszted a szövegbe, sőt, akár a levél tárgyába is be tudod illeszteni, akkor az illetőnek ott megjelenik az a neve, amit ő megszólításként megjelölt. Tehát abszolút mértékben személyre szabható. Ez nagyon működik, mert egyértelműen látjuk a visszajelzésből, hogyha egy személyre szabott hírlevél megy ki, akkor arra teljesen mások a reakciók, mint hogyha valaki kap egy forma hírlevelet, amit már eddig is megszokott. Tehát ezt majd erről fogok beszélni a következő blogban, hogy ezt ti is tudjátok használni. Illetve létrehozhatok egyedi hírlevéllistát, tehát hogy egy kicsit bonyolultabb legyen a dolog. Azt is tudja a rendszer, hogy neked mondjuk van 100 darab e-mail címed,
akkor nem kell mind a 100 darab embernek egyenként küldeni hírlevelet, hanem egy Excel táblába, hogyha beírod az egyik oszlopba a megszólítást, a másik oldalba az e-mail címet, akkor föl tudod tölteni a saját oldaladon, tehát a saját intranetedben, és tudsz képezni egy egyedi hírlevél címlistát, erre amúgy van ott egy ilyen Excel tábla minta, és akár 100 embernek tudsz kiküldeni egyszerre csoportos videó e-mailt, illetve hírlevélrendszert, tehát mert címlistákra, minden létező címlistára tudsz kiküldeni videóüzenetet, aminek az lesz az előnye, hogy egy kattintással küldtél ki 100 darab videó e-mailt, viszont a videó e-mail rendszer neked egyenként jelez vissza mindenkitől, hogy ki az, aki megnézte. Tehát nem azt fogja mondani a rendszer, hogy a 100-ból megnézték 22-en, hanem megmondja neked, hogy erre az e-mail címről megnézte az illető a videóüzenetet. Nyilvánvalóan nagyon fontos itt is a személyre szabás, tehát itt mindenki saját magát fogja látni a címsávban, és úgy érzi, hogy saját magának érkezett az üzenet, de ugye ez akkor hatékony, hogyha bele tudsz tenni valami személyes információt is, ami csak ugye egyénileg működik. Viszont címlistáknak a kezelése nagyon hatékonyan működik ezen a rendszeren keresztül. Jó, erről is lesz szó bővebben, de azt gondolom, hogy ezek az alapinformációk is elegendőek ahhoz, hogyha akarod, akkor kipróbáld. A következő menüpont fontossági sorrendben, amit javaslok, hogy használja az internetbe, és szoktassam a munkatársaidat, hogy használják, a termékrendelés menüpont. Ez nyilvánvalóan azokra a munkatársakra érvényes, akik a központi irodában rendelnek, tehát ahol van service center, a közelbe is kényelmesen el tudják érni, ott ez nem fontos. Viszont mindenki más számára ez a termékrendelés menüpont ez nagyon hasznos lehet. Egyrészt azért, mert nyomon tudod követni a megrendeléseidet, tehát tudod menedzselni az eddigi megrendeléseit, másrészt pedig egy kattintással ezen a rendszeren keresztül le tudod vásárolni a bónuszodat. Tehát ugye rögtön tudsz ugye kapni 40% kedvezményt a bónuszodnak a terhére. Tehát nincs az, hogy külön papírosozni kell, különböző nyomtatványokat kell kitölteni. Tehát ez a termék megrendelés menüpont, ez egy nagyon hasznos menüpont, hogy eltárolja a te szállítási adataidat, minden információt már előre rendelkezésre, és nagyon egyszerűen tudsz megrendelni. Nagyon lényeges, hogyha valaki behozol az üzletbe, akkor nem árt, hogyha erre rászoktatod, hogy használja ezt a termékrendelés menüpontot, hogyha nem service centerbe vásárol, hiszen akkor nélküled, tőled függetlenül is tud megrendelni terméket. A következő menüpont, az nekem egy ilyen kicsit ilyen fájó pont, ezért is fogok most beszélni, ez az értékelőlapok. Az egész internetrendszert úgy alakítottuk ki, hogy a munkatársak, tehát a dolgozó üzletépítők javaslatai alapján. Nekem csak egy ilyen vízióm volt, egy képen volt, hogy ez az internet majd hogy fog kinézni, de ez úgy alakul jelen pillanatban, ahogy ti javasoljátok. Tehát bárkinek van egy konkrét javaslat, és nem az számít, hogy milyen szinten van az üzletben, hanem hogy milyen jó az ötlet. Tehát bárki, aki ma van itt először az rendezvényen, és talán fölmegy az internetbe, mondhatja azt, hogy gyerekek, nem látjátok, hát ez itt sokkal jobb volna. És hogyha jobb volna, akkor az úgy lesz, higgyétek el, tehát módosítani fogjuk. Viszont ilyen visszajelzéseket csak a ti értékeléseteken keresztül tudunk kapni, ezért különböző rendezvények esetében, például a mai rendezvény esetében is föl fogunk tenni értékelőlapot. És nekem az egy nagyon komoly visszajelzés a mai napról, hogy hányan töltitek ki. Ugye? Tehát, hogyha most itt a csapatból ki fogja tölteni 50 ember ezt az értékelőlapot, akkor az nem annyira pozitív visszajelzés nekem, mert nem ment át az, amit szeretnénk a közös munka. És hangsúlyozom, itt nem az értékelőlappal kapcsolatban nem az elismeréseket szeretném begyűjteni, hanem pontosan az, hogy mind változtassunk. Tehát mind változtassak. Tehát itt voltál ma, itt voltál ezen a startképzésen, és nem arra vagyok kíváncsi, hogy te mennyire elégedett voltál, és mennyire jól érezted magadat, hanem azon, hogy a következő startképzésen szerinted mi volna a hatékonyabb, min kellene változtatni, mire kellene inkább helyezni a fókuszt, és bátran elmondhatod a véleményedet, mert a véleményeknél nem az számít, hangsúlyozom, hogy ki milyen szinten van. Viszont akkor tudok fejlődni, akkor tud az egész cég fejlődni, hogyha vannak objektív visszajelzések. Jó, tehát én arra szeretnék benneteket biztatni, hogy de nyilvánvalóan más alapján fogod ennek a mai rendezvénynek a sikerét lemérni, én az alapján, hogy hány értékelőlapot töltenek ki majd a kollégák. Aztán van egy új menüpontunk, ez a heti jelentés. Említettem már, hogy a dolgozó kollégáknak ugye elég gyenge pontjuk úgymond az adminisztráció.
nagyon lényeges, hogy ugye használod a kapcsolati lapokat, de lehet ezt az adminisztrációs tevékenységet még jobban végezni, és ez pedig a heti jelentésnek a használata. Ez egy új menüpont, és ez igazából azért lényeges a számodra, hogy amikor majd azon gondolkozol, hogy neked az üzlet miért működik, vagy inkább miért nem működik, akkor lásd, hogy mik a számaid, mik a statisztikáid. Ugye, és lásd, hogy hol vagy jelen pillanatban, és hova kell eljutnod. Tehát a heti jelentés az nem a szponzorodnak szól, nem a szponzorod kedvéért kell kitölteni a heti jelentést, hanem a saját magad kedvéért, és első majd neked ad egy visszacsatolást. Ezen a heti jelentésen folyamatosan fejlesztjük, a héten is javaslat alapján újabb kérdésekkel bővült, ahogy a munkatársak igénylik. Tehát fontos az, hogy látni fogod, hogy figyelj, itt vagyok ebbe az üzletbe, és hát arra panaszkodok, hogy még csak ennyi pénzt keresek, akkor nézzem már, hogy mit csináltam az elmúlt 2 hónapban. És akkor látni fogod a saját heti jelentésed, hogy mit tettél be ebbe az üzletbe. És akkor valószínűleg azért keresel annyi pénzt. Jó? Tehát és próbáld a munkatársaid nem saját magad miatt, hanem a munkatársaik maguk miatt töltsék ki ezt a heti jelentést. No, és a legutolsó menüpont, ami az internet szempontjából szerintem még fontos. Nyilván rengeteg menüpont van, és rengeteg olyan menüpont van, ami egyszerűen azért készült el, mert valakinek igénye volt rá, és mi ezt a javaslatot logikusnak tartottuk, de maguk a kollégák sem használják a napi munkájukba. Tehát itt is látszik az, hogy mi minden visszajelzésre adunk, és ma már az internetnek van jó néhány olyan funkció, amit én magam sem használok, sőt nem is tudom, hogy pontosan hogy működik, mert nem szükséges jelen pillanatban a tevékenységemhez. Amit a munkatársak a leggyakrabban használnak, ez a munkatársak menüpont. Én mégis azért tettem a végére, mert nem ez a legfontosabb. Ez a legkevésbé fontos menüpont. Fontos menüpont, de ez a legkevésbé fontos menüpont. Tehát ez a úgynevezett munkatársak menüpont, ahol egyrészt tudod menedzselni a saját adataidat, de ami ennél sokkal lényegesebb, tudod látni a hálózatodnak a fejlődését. Ugye itt jelennek meg az új munkatársak, és itt látod a statisztikáját a munkatársaknak. Ugye bármelyik munkatársadnak a nevére rákattintasz, akkor látod a munkatársadnak a statisztikáját. Tehát, hogyha nekem valaki az alsó vonalamból ír, hogy szeretne velem konzultálni, és mondjuk nincsen közöttünk aktív szponzor, akkor nagyon egyszerű, mielőtt konzultálunk, megnézem a statisztikáit. Ugye látom a belépése időpontjáig visszamenőleg minden hónapban a pontértékét, a személyes és a csoportpontértékeket, látom azt, hogy hány ember csatlakozott az üzletéhez, tehát minden, azok tények. Tehát lehet bármiről beszélni, de ezek a tények. Ugye? Ez a kiindulási pont. Ugye? És ez ugyanígy azt javaslom, hogy te is te. Tehát, hogyha most sok szabadidőd van és beszélgetni akarsz emberekkel, az nagyon jó dolog, de hogyha az üzletről van szó, és valakivel konzultálsz bármelyik munkatársaddal, függetlenül, hogy használja az intranetet vagy sem, te használod, és te meg tudod nézni az ő statisztikáit, és az mindent elmond az aktivitásáról. Jó? És nyilvánvalóan még itt rengeteg lekérdezési funkció van, amit javaslok neked. Mondok egy példát, szeretnéd, hogyha minél több munkatársad részt venne mondjuk a márciusi rendezvényen, és már van egy nagyobb csapatod, tehát már több olyan ember van a hálózatodban, mint mondjuk meg tudod számolni a 2 kezeden, meg akiknek már lehet, hogy több van, olyan, nem tudod esetleg a nevét, akkor van például egy olyan funkciója ennek a munkatársak menüpontban, amikor le tudod kérdezni, hogy az elmúlt hónapban melyik munkatársaid vettek legalább 100 pont értékbe terméket. Na most ugye ez egy visszajelzés számodra, aki megveszi a 100 pontját, az valószínűleg foglalkozik az üzlettel is, vagy pedig egy nagyon erős törzsvásárló. De mindenképpen ő neki ez nagyon fontos, van egy bevétele. Tehát amit én például javasolnék neked, hogy nézd meg otthon, hogy az elmúlt hónapban kik vásároltak legalább 100 pontért a hálózatodba, és vedd föl velük a kapcsolatot, és kérdezd meg tőlük, hogy ott lesznek-e március 2-ai rendezvényen. És hogyha nem lesznek ott a március 2-ai rendezvényen, akkor rögtön tudod nekik mondani azt, hogy remek lehetőség, mert az intraneten keresztül le tudják vásárolni azt a kis bónuszokat, ami a 100 pontjaik után jár, hiszen valószínűleg még nem egy nagy üzletük van, és rögtön nem 10 000 forintba kerül ez a jegy, hanem ugye csak 6 000-be az ő esetükben. Tehát ez például egy remek lehetőség arra, hogy feldolgozd a jellegi hálózatodat, és fölvedd a kollégákkal a kapcsolatot.
de bármi más esetben is, ugye vannak ott különböző lekérdezési lehetőségek, ezeket a lekérdezési lehetőségeket minden esetben a ti javaslataitok alapján alakítottuk ki, és bármilyen javaslatod a jövőben nézve neked is van, akkor nagyon szívesen élünk vele, hogyha az mindenkinek az előnyére szolgál, de ugyanúgy nyelvenként tudsz szűrni, országonként tudsz szűrni, belépési időpont szerint tudsz szűrni, tehát nagyon sokféle keresési lehetőség van a rendszeren keresztül. Tehát nagyon röviden ennyit az internetről, ezek az internetnek a leglényegesebb pontjai, de a leglényegesebb üzenet, hogy használd. Tehát használd a napi munkádban, mert egy óriási tudásbázis, illetve egy nagyon egyszerű kommunikációs lehetőség a hálózatoddal, illetve akár a hírlevél feliratkozóiddal, vagy új kapcsolatfeltételre is kiválóan alkalmas. Jó, de az áprilisi szemináriumon részletesen fog beszélni az internetről. Aki viszont nem tud addig várni, gondolom nem meglepetés, a letöltések menüpontban elérhető a legutóbbi online szemináriumnak a teljes hanganyaga, le tudod tölteni, és tudsz belőle tanulni.